Ez itt a Beginner Angler. Én Tibi vagyok, és ez itt már nem is az annyira új YouTube csatornám. Szevasztok srácok, újra itt vagyunk Gyöngyös halászon. Esetleg érdekes lehet a számotokra, de engem mostantól a kamera követ, mert hogy beszereztem egy DJI Osmo Mobile 2-t, ami végig fogja követni az én kis pályámat, úgyhogy remélhetőleg a fárasztásnál is egy csomó jó videót fogok tudni nektek csinálni. A cuccomat már oda kiraktam a partra. A mai nap folyamán arra a részre fogok horgászni, ez itt a 14-es, illetve 15-ös állás. Gyorsan kipakolom a cuccom, aztán mehet is a peca. Ezen a héten ugyanazt az etető cuccot fogom használni, mint a múlt héten. Ugye ez is a Carp Signal Bait termékcsaládjából ez a több méretű pelletes cucc, ezt itt megmutatom nektek közelről, illetve a Carp Signal Boosterből a krilles. Ezt szépen meglocsolom, aztán összekeverem, és átviszem a másik oldalra, hogy beetessek vele. Na, srácok, mint láthatjátok, az etetésem elég jól sikerült, úgyhogy ha bárhányt akartam volna fogni, akkor már biztos, hogy meg lett volna. Azok, amit a mai nap használni fogunk, azok ugye a Profesh Method mixei. Ugye ebből két fajta van, az egyik az a Shiba por alapú, amit ugye neked kell bekeverned, illetve van a Method Mix Ready, ami ugyanúgy működik, mint a Method Pellet Ready-nél, hogy ugye ezek már előre be vannak keverve. Azt az információt kaptam, hogy ezekkel egyetlen egy dolgunk van, át kell rostálni. Úgyhogy ezt én most gyorsan meg is teszem. Amit közben itt elmondanék, hogy ez a Ready Method Mix, az így elég nagy darabos pelleteket is tartalmaz, ugye 2, illetve 4 mm-es pelleteket, amitől valószínűleg a nagyobb testű pontyokat ide tudja varázsolni, és ezzel meg is lennénk egy nagyon-nagyon jó, porhanyós állagú, mégis egy nyomásra összeálló Method Mixet kaptunk. Sima Method Mix, amit nekünk kell bekeverni, ez egy zöld betain halibut. Srácok, ennek elég brutálisan jó az illata. Körülbelül egy fél zacskónyit fogok ebből, illetve a szúnyoglárva kenderesből is rakni. És ezeket ugye kevés víz hozzáadásával bekeverem. Miután bekevertem a cuccot, én egy picit leszoktam nyomni a tálkában, mert hát utána úgyis át fogom egyszer rostálni, és így talán egy picivel könnyebben magába tudja szívni a vizet minden egyes alkotóelem. Amíg magába szívja ez is a vizet, addig gyorsan összerakom a botokat, hogy be is tudjak dobni.
pár szót mondanék a csalikról. 4 fajta az, amit magammal hoztam. Ugye ebből 3 az FC4 elnevezést kapta, illetve van egy málna vanília illatú, ez egy 8 mm-es Fluo Mini Boilie. Az FC4-ekből van Fluo Mini Boilie sima, illetve pop-up, illetve egy Dumbbell Wafters, illetve ami a Profess cégnek egy újdonsága, a Smoke Fluo Booster, ez egy japán rákos ízben van, itt nálam jelen pillanatban. Ennek ugye az a lényege, hogy a kosárra ugye rá kell nyomni, kis felhőt képez a kosarunk körül, és ezzel is oda csalja a halakat. És megkérdezzük a tó tulajdonost, hogy mit lehet tudni erről a tóról. 1,2 hektár vízfelületünk van, 1900 forintos sportjegy, csak sportjegyünk van. Tehát akkor halat azt nem lehet elvinni? El lehet vinni, külön meg lehet vásárolni, 4 kg malattiakat. Ponyból, amúrból, szürke harcsa meg kárász van jelenleg még benne, abból nincs méretkorlátozás. Van büfé, extra szolgáltatás. Ha éppen itt van a Tibi, 100 forintig lehet vele szelfizni. Ja, az van, hogy Zénóval itt beszélgettünk, amikor kijöttem, és van egy újdonság, van 2 darab koi kárász a tóban, és ha kiváltok egy 100 forintos bónt, akkor részese lehetek egy kvázi játéknak, mert hogyha ebből a 2 koi kárászból kifogom az egyiket, akkor kapok egy ajándéknapi jegyet. Hát természetesen ugye én megváltottam ezt a bónuszt, mert hát kevesebbe kerül, mint egy kávé, és hát azt mondom, hogy játszani azt viszont azt nagyon szeretek, és hát így nekem is ez egy ilyen nagyon-nagyon jó kihívás. Sziasztok! Anya. A mai napnak lassan vége van, úgyhogy bemutatom nektek, hogy mik azok az anyagok, amikkel... Ó, kapásom van, kapásom van!
A kamera minőségért, srácok, bocs, csak az van, hogy lemerült a telefon, úgyhogy most már ezt csak a nagy kamerával fogom tudni fölvenni, itt biztos lesz egy kis minőségbeli eltérés. A mai nap a Profess Method termékcsaládjából ez a kettő, a szúnyoglárva kender, illetve a krilles robinredes fokhagymás Ready adta a legtöbb halat. Ugye természetesen a másik kettővel is fogtam halat, csak az 5 nagyobbat, amit fogtam, azt ebből a kettőből. Halászhorgásztó szellemei megkegyelmeztek rajtam, és így rengeteg szép nagy halat fogtam. 9,4-es, 7,7-es, 6,5-ös, 5,5-ös, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szép halakat. Sok esetben a fárasztást sajnos nem tudtam fölvenni, de hát kárpótoljon titeket az, hogy voltak itt azért nagyon-nagyon kedves horgásztársak, illetve segítők, akik így néha-néha felkapták a kamerát és így segítettek fárasztani. Profess csalikból, ami a leges-leges-leges legjobban adta a mai nap folyamán, 2 darab van, az a Boilie Pop-Up, ugye a Mini Boilie Pop-Up, illetve a Stixi Fluo pop-upja, és mind a kettőből a citromsárga szín volt az, amivel eredményesen a nagyobb testű halakat tudtam megfogni. Fogtam 2-3 kilós pontyokat is, volt benne természetesen kicsi ponty is, mint a múltkori videóban, de a nagy pontyokat, ugye amik mondjuk 5 fölött voltak, azokat mind kifejezetten csak és kizárólag a citromsárga csalival fogtam, de hát nagyon-nagyon jó, bár nem tudom, hogy itt ezen a kamerán majd mennyire lehet látni, ebből a citromsárgából, a Mini Pop-Up Boilie-ból 5 darab citromsárgán maradt, a többi az mind piros, narancs, illetve fehér színű, és hát sajnos ebből a Stixi Fluo Pop-Upból is ugyanez a helyzet, ebből 3 darab maradt. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon eredményesen zártam ezt a mai napot. Nektek is ajánlom, hogy gyertek ide el. A Profess termékeket mindenképpen, aki nyitott az újdonságokra, próbálja ki. Nekem nagyon bejött. Én most valószínűleg tartom, hogy több horgászatom alkalmával is ki fogom ezeket használni, ezeket a csalikat. Van amelyikből még maradt azért, és biztos vagyok benne, hogy rendelni fogok másfajta jellegű, édesebb, illetve halasabb ízű metódmixeket, illetve metód pelleteket, mint Reddit, mint pedig olyat, amit ugye nekem kell bekeverni. Ma, ami még egy nagyon fontos dolog, sajnos 1 darab merítőnyéllel kevesebb lettem, mert hogy itt az utolsó legnagyobb halnál sikerült rálépnem az első tagra. Itt ebben a videóban szeretném megköszönni a Profess Magyarországnak, a professfishing.hu oldalnak. Én azt gondolom, hogy levonva a megfelelő tanulságot, a videó magáért beszél, hogy ezekkel a csalikkal milyen gyönyörű szép halakat lehet fogni. Titeket is arra buzdítalak, hogy rendeljétek nyugodtan, és ti is próbáljátok ki. Srácok, a mai pecámnak ezzel itt vége. Amint látjátok, 1 bot még bent maradt, amíg pakolok. Hát, ha esetleg elhúzza valami irgalmatlan nagy disznó, halászi, halastavi hal. A mellettem felúró ablakoknál meg tudjátok nézni az előző Profess termékekkel való teszthorgászatomat, az alattam lévő linken pedig rá tudtok nyomni erre a YouTube csatornára. Iratkozzatok fel minél többen!